Szia tesó! Boldog, boldog, boldog születésnapot! Kívánom, hogy legyen még sok ilyen szép napot! Hát Isten jöttessen sokáig itt a Veszőtáborból. Nagyon hiányzol, vigyázz magadra és kívánom, hogy minden álmodra is. Szia Viktor, nagyon boldog szülinapot kívánok itthonról, puszi! Szia Viktor! Gondolom észrevetted, hogy születésnapod van, úgyhogy elsősorban nagyon sok boldog születésnapot. Másodszorban ilyeneket szeretnék mondani, hogy hiányzol, sokat gondolok rád. Sokszor eszembe jutnak, hogy miket csináltunk régen, és remélem, hogy lesz még alkalom, hogy hasonló dolgokat csináljunk együtt. Remélem, hogy nagyon jól érzed magad New Yorkban, és megtalálod a helyed, és minden úgy lesz, ahogy azt szeretted volna még mielőtt kimentél volna. Úgyhogy az egészségedre iszom. Sok boldog születésnapot! Szia drága barátom, nagyon boldog születésnapot kívánok neked innen a távolból. Rengeteget gondolok rád, és nagyon hiányzol nekem. De örömmel tölt el, hogy végre valóra váltak az álmaid. Nagyon vigyázz magadra, és sok puszit küldök neked. Szia, szia! Szia tesóm! Kicsit messze vagy ahhoz, hogy személyesen köszöntselek fel. Úgyhogy most egy kis videóüzenettel szeretnék neked nagyon boldog születésnapot kívánni. Remélem, hogy úgy jönnek össze a dolgaid, azt szeretnéd. Vigyázz nagyon magadra, és szeretlek. Szia! Szia Viktor! Nagyon boldog születésnapot! Neked is így szerettünk volna néhányan felköszönteni, hogy azért érezd, hogy veled vagyunk mi is. Igaz, hogy ott vagy a távolban, de nagyon hiányzol. Puszi! Szia! Letting go.